Szia! Üdvözöllek a YouTube csatornámon! A mai nap kézisúlyzókra lesz szükséged. Kiinduló helyzetünk sarokülés lesz. Kezdjük is! Óránál történő belégzés és szájonál történő kilégzés. Na még egyszer. Kilégzés. Belégzés. Oldalsó középtartás. És váltott tenyereket fordítjuk fel és le. Na még kettő, utolsó, és most egyszerre. Megállítod, és tolod oldalirányba a törzset. És az utolsó. Leengedjük a karokat, felvesztjük a kézisúlyokat, térdeket kicsit megnyitjuk, tenyerek felfele néznek, belégzés, kilégzésre toljuk fel a csípőt, tenyereket pedig befordítjuk. Na még 4-et, 3, 2, és az utolsó. Következő feladatunk, tenyereket toljuk előre, tenyerek felfele néznek. Na még 2, és az utolsó. Következő feladatunknál befordítjuk a csuklót, tenyerek lefele néznek, és visszaforgatod, hozod vissza. Belégzés és kilégzés. Belégzés és kilégzés. És az utolsó 2, és az utolsó, engeded vissza, karokat megnyitjuk, oldalra néznek a tenyerek, és tolod föl. Belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés. Következő feladatnál tenyereket emelésnél lefele fordítjuk. Belégzés és kilégzés. Na még 2, és az utolsó. Megállítod, tenyereket befele fordítod, tolod föl a csípőt, hajlítod a kart, nyújtod és hozod vissza. Belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés. Figyelsz a gerincedre, végig egyenes, megtartod, vállakat tolod le. És az utolsó, engeded vissza, belégzés, kilégzésre oldalemelés, tenyerek lefele néznek, figyelsz a vállakra, lefele tolod, nem görnyedsz előre, tartod feszesen a gerincet,
Figyelsz a légzésre. Belégzés és kilégzés. Belégzés és kilégzés. És hajlít a kar. Belégzés és kilégzés. Utolsót megtartjuk oldalt, és görzünk előre. Pulzálsz, fújod ki aprókat a levegőt. Megállítod, és jöhet az ellenkező irány. Megállítod, és forgatjuk az alkart, kicsit beleviheted a vállakat, felső tested, enyhén a törzset is. És megállítod, leengeded, jövünk föl térdelő támaszba, nyújtjuk az egyik lábat, karok oldalsó tartásban, belégzés és kilégzés. Mákas nem döntöd előre, oldalirányú mozgást végzünk. És az utolsó, megállítod, és jöhet a karnyújtás. Belégzés és kilégzés. Belégzés és kilégzés. Na, még 2. És az utolsó. Következő feladatunknál oldalirányba fogjuk tolni a felső súlyt, alsót pedig tartjuk. Belégzés és kilégzés. Belégzés és kilégzés. Na, még 2. És az utolsó. Összekötjük az alsókat, nyújtjuk előre. Belégzés és tolod. Belégzés és kilégzés. Belégzés és kilégzés. Na, még 2. És az utolsó. Állítod meg, engeded le a csípőt, enyhén nyújtjuk a lábakat, tenyéren támaszkodunk, nyújt a kar, hozod vissza, és tol. Belégzés, kilégzés. Ha nem tudod végrehajtani a feladatot, az alsóbb képkockán mutatom neked, hogyan végezheted el könnyebben. Utolsó 2, tolod, és az utolsó megtart, és engeded le. Jövünk térdelő támaszba, és tol a kar. Belégzés, belégzés és kilégzés. Figyelsz a térdekre, csípőlapát alatt helyezkedik el, tenyerek pedig a vállak alatt. Megállítod, belégzés, megemelkednek a térdek, és fordulunk be. Belégzés és kilégzés. Belégzés
és kilégzés. Nagyon ügyes vagy. Na, még 2. És az utolsó. És hozod vissza. Fordulunk át a másik oldalra. Nyújt a láb, fölvesztik a másik súlyt. Könyökök oldalra néznek. Belégzés és kilégzés. Figyelsz a mellkasra, nem döntöd előre. Belégzés és kilégzés. Na, még 2. És az utolsó. Jön a tárogatás. Belégzés, kilégzés. És az utolsó 2. És az utolsó. Toljuk a felső kart. Belégzés és kilégzés. És az utolsó. Jön az alkar, tolod előre. Azaz. Figyelsz a csípőre, nem engeded hátra, figyelsz a mellkasra, nem döntöd be előre. És az utolsó 2. És az utolsó. Engeded le a csípőt, oldalsó támasz. Emeled a csípőt, ha megy, akkor nyugodtan végezheted azt a gyakorlatot, amit az előző oldalon mutattam. És az utolsó. Engeded vissza, fordulunk be térdelő támaszba, figyelsz a kezekre, figyelsz a térdekre, hol helyezkednek el, figyelsz a gerincvonaladra, belégzés és kilégzésre nyújt a kar. És az utolsó 2, és az utolsó. Megállítod, a lábfejeken támaszkodunk, belégzés és kilégzésre fordulunk. Belégzés, kilégzés. Nem engeded vissza a térdeket, megállítod egy kicsi fel a föld fölött, és fordulunk. Belégzés, kilégzés. Na, még 2. És az utolsó. Ügyes voltál. Ülünk hátra a sarkokra. Hajlítjuk a lábakat. Könyökök oldalra néznek. Belégzés, kilégzésre fordítjuk a törzset. Belégzés, kilégzés. Utolsó 2, utolsó, megállítod, és tolod a karokat oldalirányba. Tenyerek lefele néznek, belégzés, kilégzés.
Utolsó 2, és az utolsó, megállítod, és hozod föl. Tolod, belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés. Na, még 2, és az utolsó, megállítjuk, és tolod magas tartásba a váltott kart. Belégzés, kilégzés. Na, még 2, következő feladatnál váltott lábemeléssel hozod le magad mellé a könyököket, és tolod előre. Belégzés, kilégzés. Na, még 2, következő feladatnál emeljük a páros lábat, tenyerek lefele néznek, és pózálunk. Megállítod, hozod vissza, és jövünk hanyatfekvésbe. Karok oldalsó középtartásban, alkarok felfele néznek, belégzés, kilégzésre tolod fel a páros kart, váltott lábemeléssel. Na, még 4, 3, 2, és az utolsó, hozod fel haspréssel, összekötjük, belégzés, kilégzés. Figyelsz az álladra, nem szorítod rá a mellkasodra, figyelsz a vállakra, tolod le, belégzés, kilégzés. És az utolsó, emeljük a páros lábakat, belégzés, kilégzésre tolod föl, hasprés, belégzés, kilégzés. Utolsó 2, utolsót fönn megtartjuk, leengedjük a kart, tenyerek fölfele néznek, tolod föl, körzöl, befordítod a tenyeret, és hozod vissza. Befordít, tolod föl, befordít, tolod föl, körzöl szép nagyokat. Belégzés és kilégzés. Megállítjuk, és pózálunk, tolod, csak a kar dolgozik. Figyelsz az álladra, nem szorítod le. Ügyes vagy, és engeded le. Engeded vissza a fejed, kicsit megpihenünk, de még nincs vége. Fordulunk át hasonfekvésbe. Homlokunkon támaszkodunk, karok oldalsó középtartásban, belégzés, kilégzésre emeled a karod. Nem engeded vissza a földre, megtartod egy kicsivel a föld felett. Na, még 2. Utolsót megtartjuk, és tolod hátra a kezeket. Fordítod föl a tenyereket, és vissza le. Föl, és le. Belégzés, kilégzés. Belégzés, kilégzés. Na, még 2. És az utolsó, keresztezed a kézfejeket. Aprókat pózdálsz, nem érinted a popsit, és megállítod. Na, most jön a megérdemelt pihenő. Orron át belégzés, és szájon át kilégzés. Mély
levegőket veszünk, és kifúj. Hozod a tenyereket a mellkas mellé, belégzés, kilégzésre tolod föl a mellkast, távolítod a földtől, tolod le a vállakat, csípőd is a föld felé. Ülünk hátra a sarkakra, megnyújtózunk. Óvatosan lépkedünk a kezünkkel az egyik oldalra, nyújtjuk a törset. Hozod vissza, és jön a másik oldal. Hozod vissza, tolod föl, ülünk hátra a sarkakra, térd előtt támasz, belégzés, és kilégzésre keresztezzük az egyik kart, leengedjük a vállat. Figyelsz a csípőre, nem tolod hátra, hozod vissza, és jön a másik oldal. Hozod vissza, és homorítunk, és domborítunk, belégzés, és kilégzés, hozod vissza, jönünk hátra a sarkakra, belégzés, kilégzésre tolod az egyik kart a két lapocka közé, rásegítünk a másikkal, figyelünk rá, hogy a könyökizületet nem húzzuk, fákarnál próbáljuk megerősíteni. Hozod vissza, és az azonos kart nyújtjuk oldalirányba. Engeded vissza, belégzés, jön a másik kar, itt is figyelünk, hogy nem fogjuk meg a könyökizületet. Hozd vissza, és keresztezed az azonos kart. Engeded le, belégzés, és kilégzés, belégzés, döntjük a fejet az egyik irányba, hozod vissza, másik oldal, belégzés, érinted az állat a korcsonttal, és gördíted a másik irányba, hozod vissza, na még egyszer, hozod vissza, belégzés, és kilégzés, belégzés, fönn megtartod egy kicsit, és engeded le. Egészségetekre! Ha tetszett a videóm, kérlek nyomj egy lájkot. Ha pedig szeretnél értesülni a következő videók érkezéséről, kérlek iratkozz fel csatornámra. Köszönöm, hogy velem tartottál, további szép napot, szia!